Üdvözlöm Önt, kedves hallgató, kedves látogató! Ha jogról, törvényről esik szó, talán Önnek is a bíróságok, véget nem érő pereskedések jutnak az eszébe, esetleg volt is már ilyen tapasztalata. Nagyon kevesen tudják, hogy néhány éve már Magyarországon is lehetőség van egy olyan típusú kártérítésre, amely a kötelező gépjármű felelősségbiztosításhoz kötődik. 5 éven belüli közlekedési balesetek esetében a vétlen fél nem csak a gépkocsival összefüggő vagyoni kárigényével élhet, hanem a nem vagyoni, azaz az élettel összefüggő káresemény miatt is. Sokan azt hiszik, hogy a kötelező gépjármű felelősségbiztosítás csak az autóra szól. Ezt szoktuk meg. Az EU csatlakozást követően azonban a KGFB-vel összefüggő nem vagyoni kár megtérítése is a biztosítók feladata. Ha az ügyfél kéri, ha az ügyfél tudja egyáltalán, hogy kérhetné. Milyen jogcímeken lehet nem vagyoni kártérítést igényelni és kapni? Baleset miatt felmerülő költségek, például ápolás, gyógyszer, utazási költségek, gyógyulási költségek visszatérítése, kiesett jövedelem, járulék fizetése a gyermekeknek, temetkezési költségek visszatérítése, társadalmi értékvesztés, stb. Mit jelent ez pontosan? Nem vagyoni kártérítésre jogosult a vétkes fél kötelező gépjármű felelősség biztosítójától, ha önnek az elmúlt 5 évben volt olyan közlekedési balesete, amelyben ön vétlen volt, és 8 napon túlgyógyuló sérülése, egészségkárosodása keletkezett. Ha önnek az elmúlt 5 évben volt olyan közlekedési balesete, amelyben az utasa megsérült, és 8 napon túlgyógyuló sérülése, egészségkárosodása keletkezett, vagy meghalt, ha ön az elmúlt 5 évben elveszítette közeli hozzátartozóját közlekedési balesetben, amelyben ő vétlen volt. Ide tartoznak az autós balesetek, tömegkarambol, motoros gázolás, biciklis gázolás, gyalogos gázolás, diszkóbaleset, minden olyan baleset, amely közúton történik, és amely okán személyi sérülés vagy haláleset történik. Haláleset esetén a közeli hozzátartozók kaphatnak kártérítést. Közeli hozzátartozó a PTK 685. számú törvény szerint a gyermek, a szülő, az örökbefogadott vagy nevelt gyermek, az örökbefogadó vagy nevelőszülő, a házastárs, a bejegyzett élettárs és a testvérek. A hozzátartozók nem együtt, csoportosan, hanem önálló igényként jogosultak nem vagyoni kártérítésre, ha a közeli hozzátartozójuk közlekedési balesetben meghalt, és amiben az elhunyt vétlen volt. Ugye nem mindegy, hogy egy család például együtt kap 15 millió forint kártérítést, vagy fejenként. A kártérítési igényét peren kívüli eljárásban gyakorlatilag az ön megbízása alapján segítünk elintézni, megszerezni, képviseljük az adott biztosítónál, és a törvényes keretek között a legmagasabb kártérítési összeget szerezzük meg önnek. Szakmai partnerünk Európa piacvezető kártérítési specialistája az elmúlt 7 évben több mint 50 000 ügyfélnek segített megszerezni jogos kárigényét. 97%-os sikerrátával dolgozunk, ami azt jelenti, hogy 100 esetből 97-ben peren kívül meg tudunk állapodni a biztosítóval, tehát a biztosító kifizeti a kártérítést. A peren kívüli eljárásban ön, mint megbízó, nem is találkozik a biztosítók embereivel, nem olyan eljárás ez, mint a pereskedés, ahol újabb és újabb tárgyalások követik egymást, idegőrlő és megalázó helyzeteket okozva. A pereskedés csak a biztosítóknak jó, hiszen addig sem fizetnek, és az évekig tartó húzavona után az ügyfelek beérik a jogos kártérítés töredékével is, csak hogy végre vége legyen már a pernek. Nincs előzetes költség, csak akkor fizet jutalékot, ha a biztosító is fizetett, tehát ha megkapta a kártérítését. Jó hír, hogy maga az eljárás elindítása nem kerül önnek semmilyen költségbe. Kvázi ingyen dolgozunk mindaddig, amíg sikerre nem visszük az ügyét. Ha nem járnánk sikerrel, akkor sem kell semmilyen költséget megtérítenie. Tehát a sikerdíjunk valóban sikerdíj, mert csak akkor fizet a munkánkért, ha azt sikeresen el is végeztük. Ez így igazságos és így méltányos.
Hogy lehet igényelni a kártérítést? A nem vagyoni kártérítést képviselőinken keresztül lehet elindítani. Szükség lesz az összes olyan iratra, dokumentumra, igazolásra, zárójelentésre, rendőrségi jegyzőkönyvre, stb., amely a balesettel kapcsolatos. Önnek csak annyi a feladata, hogy ezeknek a másolatait képviselőnknek átadja. Ezt követően cégünk kártérítésre szakosodott jogászai és orvosszakértői megállapítják, hogy ön mekkora kártérítésre jogosult. A teljes technikai és képviseleti ügyet mi visszük végig, önnek semmi feladata a továbbiakban nincs. Egyszerűen csak felajánljuk a lehetőséget, felajánljuk a segítségünket itt és most. Ha önnel vagy közeli hozzátartozójával az elmúlt 5 évben közlekedési baleset történt, amelyből még nem kaptak nem vagyoni kártérítést, címén kifizetést a vétkes fél kötelező gépjármű biztosítójától, jelentkezzen, segítünk önnek. Ha ön olyan szerencsés, hogy nem történt önnel közúti baleset, nem sérült meg, nem veszítette el egyetlen hozzátartozóját semmilyen esemény kapcsán, akkor nagyon boldog ember. Viszont ismerhet valakit a környezetében, akinek hasznos lenne ez az információ. Tegyen jót vele és mondja el neki, mutassa meg neki ezt a tájékoztató anyagot, küldje el az elérhetőségét, segítsen neki. Köszönjük a figyelmét, viszontlátásra, viszonthallásra!